Sziasztok! Mutatom az akadémia felületét, illetve először azt, hogy éritek el. Aki eddig mindig a muniverzum.hu honlapról, az ártáblázat alatti vásárolok gombról jutott el oda, hogy hol kell kártyás vásárlást bonyolítani, az egy ugyanilyen felületre érkezett, csak hát más volt a szöveg. Átírtam, ezért itt az Irány a Muniverzum Akadémia gombra kattintva el tudtok jutni az akadémiára, illetve ez egyből oda visz, ahol az órajegyeket és bérleteket lehet kiválasztani. De ha ti magatoktól bepötyögitek azt a böngészőbe, hogy akademia.muniverzum.hu, akkor pedig ide fog hozni az akadémia főoldalára, illetve a belépő oldalára. Ugyanoda, ahol az előbb jártunk órajegy bérletet vásárolok, ezen az offline gombon tudtok eljutni, jó? Online és offline innentől külön kezelendő, ez azt jelenti, hogy aki online edz velem, mert videókat válogat, és nem jár terembe csoportos edzésre, személyedzésre, nekik szólnak az online anyagok. Illetve ez a hogy kezdjem ingyenes próbaedzés, konzultációt kérek. De aki offline jár, ezt így volt számomra a legegyszerűbb megfogalmazni egy gombra, hogy ne egy mondat legyen odaírva. Ez ugye azt jelenti, aki viszont terembe csoportos edzésre jár. És akkor rátok vonatkozik, hogy órajegyet, bérletet vásároltak, a hol találkozhatunk alatt még nem látható semmi, de például jövőben kirándulás, kávézás, az összes olyan dolog, ami olyan, ahol személyesen tudunk találkozni, az ott össze lesz gyűjtve. Jó, na, jussunk el odáig, hogy órajegyet, bérletet vásárolok, és végtelenül egyszerű, biztos mindenkinek van gyakorlata internetes vásárlásban, ez is most már olyan, mint egy webáruház, itt vannak a termékek, van 7 különböző órajegy vagy bérlet, ugye minden maradt, nincsen jelenleg árváltozás, tehát vegyük alapul 19 000 forintos Pilis Csabára vagy Dorogra érvényes 10 alkalmas bérlet, rányomsz, hogy kosárba teszem, mellette megjelent, hogy kosár, és így oda is navigált. Tovább a pénztárhoz, megadod az adataidat, ezt egyszer kell csinálni, el fogja menteni, itt generálódik ugye a regisztráció, mert hogy felhasználó nevet jelszót is meg kell adj, aztán ezt már többet nem, és ha rámész oda, hogy megrendelés elküldése, akkor oda navigál a KNH felületére, és megadod a kártyadataidat, és bum. Utána e-mail formájába kapsz értesítést róla, hogy sikeres volt, én is megkapom az értesítést, és akkor, amikor legközelebb találkozunk, radírozom a bérletedet, vagy odadom, hogyha most vettél először. Jó, úgyhogy körülbelül ennyi, persze itt vannak még infók, mert bele tudsz menni magába a termékbe, ha el szeretnél bármit ezzel kapcsolatban olvasni, vagy csak a címe alapján valami nem egyértelmű. Le van írva az időpontmesteres foglalás, le van írva a lemondási határidő, a biztonságos vásárlással kapcsolatos kötelező KNH-s szöveg, tehát hogy minden ilyesmi megvan. Nyugodtan itt amúgy nézelődhettek, hogyha valaki mégis kacsingat az online edzés felé is, akkor az online tananyagoknál is bele lehet kukkantani, hogy ott mik vannak, mi ez a tartsd a fókuszt, stb. De most ez a rész még erről nem akartam most szólni, már nem akarom hosszúra húzni a videót, nektek most egyenlőre ez a rész, ami kell. Köszi!